Sziasztok! Sok zöldségféle van, amit már februárban el szoktam vetni. Az idei február hidegebb, mint a tavalyi volt, így Szabadföldbe még nem vetettem, de jövő héten már oda is fogok. Februárban szoktam elvetni a korai vagy rövid tenyészidejű káposztaféléket. Vannak hajtatásra alkalmas fajták, amelyek rövid tenyészidejűek, ezek a hideg és fényszegény körülményeket jól viselik. Most vetettem korai lila és fehér karalábét, rövid tenyészidejű lila és fehér káposztát. Ezek a zöldségek jól bírják a hűvösebb időjárást, és amint a nagy éjszakai mínuszok elmúlnak, fátyolfóliás takarással, akár már a szabad ég alatt is jól elvannak. Karalábéból korai termesztésre a rövid tenyészidejű, kis lombot nevelő fajták alkalmasak. A karalábénak nincs nagy hőigénye, már akár 10 fokon is csírázni kezd, tehát ha túl alacsony a hőmérséklet, ez a fagypont közeli hőmérséklet, akkor olyan hatás éri, amelynek következtében később könnyen felmagvadzik, és nem fejleszt gumókat. Viszont az sem jó, ha túl magas a hőmérséklet, mert akkor csak a lombja növekszik, és a gumója fejletlen marad. Később szoktam vetni a hosszabb tenyészidejű, jól tárolható fajtákat. Ezért szeretek palántát nevelni, és időjárástól függően március vége fele kiültetni, így mire jön a nagy meleg, addigra már szép gumója lesz a karalábénak. Nálam most 20 fok körüli az átlag hőmérséklet, és ezen 4-5 nap alatt csírázni kezdtek a magok. A rövid tenyészidejű káposztaféléknek is hasonló igénye van, mint a karalábénak. A magja is hasonló méretű. Ezeket maximum 1 cm-re szoktam csak vetni. Fóliával letakarva gyorsabban ki kell, így ha február végén veted el és elég meleg van, akkor is gyorsan lesz palántád. Karfiolt és brokkolit is lehet nevetni, de én ezekből jobban kedvelem az áttelelő téli fajtákat, így én ezt most nem vetek, majd csak később. Salátát is lehet vetni, ha palántaként szeretnéd kiültetni. Én azért szeretem a salátát palántázni, mert mostanában olyan korán jön a nagy meleg, amit a saláta nem szeret, hogy korán magszárba megy, így a palánta neveléssel időt nyerek. Igaz, lehet Szabadföldbe is vetni, de mostanában nem szokott szépen fejesedni. Vannak saláták, amiket el lehet vetni ősszel is nagyon jól áttelelnek, én azokat közvetlenül Szabadföldbe szoktam vetni. A saláta félrecsírázó, ezért magvetéskor csak minimális föld kerüljön a magokra, de az sem baj, ha nem takarod be. Már 5 fokon csírázni kezd, 20 fok körüli hőmérsékleten már akár 2 nap alatt kicsirázik. Paprika magok közül a hosszabb tenyészidejűeket februárban már el szoktam vetni. A többi ráér még. 20 fok feletti hőmérsékleten akár 8 nap alatt is kicsirázik. Ezt szeretem fóliával letakarni, így gyorsabban fog csírázni. A koriander magot is el szoktam vetni februárban, mert nagy melegben ez is könnyen magszárba megy. Emiatt ilyenkor palántának nevelem. A nyárvégi vetést Szabadföldbe szoktam vetni. A spenót szintén egy hidegtűrő növény, amely nem szereti a nagy meleget meg magszárat hoz, így azt is vagy ősszel, vagy pedig februárban érdemes Szabadföldbe elvetni. Én februárban el szoktam vetni a zöld borsót is. Csak korai vagy középkorai borsókat vetek az utóbbi pár évben. A Délalföldön olyan korán jön a nagy meleg, hogy a kései borsófajták már nem teremnek megbízhatóan. A lóbabot szintén szeretem februárban elvetni, de legkésőbb március közepéig. Az utóbbi időben úgy vetem, hogy egy helyre csak 1-2 sor kerüljön, mert nagyon bokros, sűrű tud lenni, és imádnak a poloskákot elbújni. Így egy-egy helyre nem vetek sokat, hogy könnyen észrevegyem a poloskákat. Van egy zöldségféle, aminek februárban mindenféleképp földbe kell kerülnie. Ez a tavaszi fokhagyma. Hogy az idő engedi, február elejétől duggatható. A fokhagymát gerezdekre szedjük, és úgy kerül a földbe. Erről van már egy videóm a YouTube-on, ott megnézhetitek, hogyan termesztünk fokhagymát. A tavaszi fokhagymával egy időbe el szoktuk tenni a 4. osztályú dughagymát, melyből vörös hagyma lesz. Ez a dughagyma nem szárított. A 2., 3. osztályú dughagyma később kerül földbe, és az szárítva van. A legkisebb méretű dughagymát, melyet felénk zsigának hívnak, már októberben a földbe került. Február végén szoktam burgonyát is a földbe tenni vastag szalmatakarással. Nagy részét majd márciusban fogom elvetni, illetve szoktam augusztusban is.
Pórihagyma-magot is vetettem februárban. Ez is jól bírja a hideget, így korán kiültethető. Rukkolát is érdemes ilyenkor elvetni, mert az sem szereti a meleget, és korán magszárba megy. Február végén már szoktam sárgarépát, petrezselyemgyökeret és paszternákot is vetni. Ezeket is lehet még később is, de mindig vetek pár sort már februárban is. Vetettem pakcsolyt, vagy más néven bordáskált. Nagyon könnyen termeszthető, de ezt is szeretem palántáról kiültetni, mert a nagy melegben könnyen magszárat hoz. A nyár végi vetés az mehet szabad földbe is. A retket is érdemes elvetni február végén, március elején, mert az sem szereti a nagy meleget, és sokkal biztonságosabban termeszthető a korai vetéssel, illetve ilyenkor még nagyobb eséllyel elkerüljük a földi bolhákat is. Ti milyen magokat, zöldségeket vetettetek el februárban, vagy fogtok elvetni? Köszi, amíg írjátok, további szép napot, sziasztok!